Régiónkban is egyre jobban csengő ismert névé vált a Bachl márka név. Az 1926-ban családi vállalkozásként indult kis téglaüzem, ma már az építőipar szinte minden ágát magában foglaló cégcsoporttá nőtte ki magát. A bajorországi központban, Dehingben hatalmas betonüzemet, más területeken több ajtó- és ablaküzemet, téglagyárakat és szigetelőanyaggyárakat üzemeltet a Bach csoport összesen 14 különböző gyártási és szolgáltatási központtal. Németországban Röhrbach, Csehországban Brno, míg hazánkban Tószeg a cég bázisa. A Bachl magyarországi gyára Szolnoktól néhány kilométerre, az Alföld közepén, Tószegen üzemel. Magyarországon a Bachl hőszigetelőanyaggyártó Kft. Gyártja és forgalmazza az építkezésekhez szükséges poliuretán hőszigetelőanyagokat, mely gyár hazánkban elsőként kezdte meg ezen poliuretán keményhab laminátok gyártását és forgalmazását. Bachl hőszigetelőanyaggyártó Kft. Tószegi gyárában alapvetően kétféle hőszigetelőanyagot gyártunk. Az egyik a hagyományos expandált polisztirol, röviden EPS hőszigetelőanyagok, a másik pedig a hazánkban még mai napig is újdonságnak számító poliuretán hőszigetelőanyag. A poliuretán termékek alapvetően úgynevezett hablaminátum termékként készülnek, aminek az a lényege, hogy mindenféleképpen van egy alsó és egy felső hordozó réteg, ami közé habosítjuk magát a poliuretán hőszigetelőanyagot. A fedőanyagok tekintetében ez háromféle lehet, az úgynevezett aluspur, ez egy két oldalt 50 mikronos alufóliával kasírozott termék, a másik pedig egy speciális és egy ásványi üvegfátyol kasírozású poliuretán anyag. Táblaméreteket illetőleg kétféle standard méretben gyártunk, az egyik az 1250x2500 mm-es, a másik pedig ennek negyed része 625x1250 mm-es táblaméretben. Vastagságot illetőleg 20-tól 240 mm vastagsági bármit tudunk gyártani, kasírozástól függetlenül. Termékeinket alapvetően tompa élképzéssel készítjük, a lapokat külön megrendelésre lehet lépcsős, illetve lúdféderes élképzéssel is rendelni termékeket. A lépcsős élképzésű lapok bármilyen építésű felhasználása alkalmazhatók, a lúdféderes lapokat pedig a Tektapur szarufák feletti hőszigetelő rendszer alapját képezik, mivel teljesen hőhídmentesen lehet illeszteni egymáshoz a lapokat. A poliuretán a ma ismert hőszigetelő anyagok között a legjobb műszaki paraméterekkel és hőszigetelő képességekkel rendelkezik. Tulajdonságai magasan a versenytársak fölé emelik. A poliuretán lapok 35-40%-kal jobb hőszigetelési értékkel rendelkeznek bármely hagyományos hőszigetelő anyaghoz képest. Mikor elhatároztuk, hogy felépítjük családi nyaralónkat, akkor végignéztük a piacon lévő összes szereplőt, és döntöttünk a Bachl Tour mellett, ár-értékarány figyelembevételével, illetve a műszaki színvonal szem előtt tartása mellett döntöttünk emellett. Szállítás, méretrevágás pontos volt, és a kollégák nagyon jól tudtak vele dolgozni. Én, mint tervező, illetve már mint Bachl Tour használó, javasolni tudom mindenkinek. A Tiszaalpári Szent Benedek leányai templom tetőszerkezetének felújításánál a Bachl Pur 024 alu 16 cm-es hőszigetelést választották a rendszer előnyei miatt. Kiváló hőszigetelő képesség látszó fagerendás fafödém szerkezet alkalmazásánál. A poliuretán szigetelőanyagoknak minimális a vízfelvétele, magas a mechanikai szilárdsága, időtálló és alaktartó, gombásodásnak, korhadásnak, penészedésnek ellenáll, könnyen kasírozható, savak, lúgok nem tesznek kárt benne. Ezért ajánljuk például uszoták tetőszerkezetének hőszigeteléséhez. A hévízi termálfürdő pavilonjainak tetőszigetelésénél is a Bachl Tektapur rendszert választották, és a most épülő Markhői Termál Hotel Wellness része is így készül. A
Bachl Tektapur szigetelőanyagokkal gyors és egyszerű kivitelezés, hiszen a 4 réteg egy munkafázisban építhető be. A nagyméretű táblák miatt a beépítés ideje lerövidül. A Bachl termékeket 5 évvel ezelőtt kezdtük el forgalmazni, a központi szerződés akkor született meg, a kecskeméti kirendeltség ezt 2 évvel ezelőtt vette fel a termékpalettájába. A termékeket nagyon szeretik a vásárlóink, kifejezetten keresik, illetve az innovatív termékeket előnyben részesítő kivitelezők egyértelműen a top 1 terméknek tartják. Végül foglaljuk össze a poliuretán lapok előnyeit. 30-40%-kal jobb hőszigetelési érték a hagyományos anyagokkal szemben. Könnyű és gyors kivitelezés. Időtálló és alaktartó. Nincs vízfelvétele, ellenáll a savaknak, rúgoknak, nem penészedik, gombásodik. Termékeinkhez teljes körű szolgáltatást biztosítunk. Országos kereskedőhálózat, szakmai konzultáció, hőtechnikai számítások készítése, helyszíni szaktanácsadás, rögzítéshez szükséges statikai számítások, csavarok, speciális szerszámok és egyéb kiegészítő biztosítása. Az országos kereskedőhálózat révén a Bachl termékeket mindenhol megtalálja Magyarországon. Sőt, a környező országok piacait is a Tószegi gyár termékeiből látjuk el. A magyarországi gyár nem csak a magyarországi piacot hivatott kiszolgálni, hanem Romániát, Szlovéniát, Horvátországot és hát a környező határos országokat is. Jelenleg Magyarországon a poliuretán értékesítésben egy hatalmas, dinamikus fejlődést tapasztalhatunk. A magyar piac nagyon nyitott a poliuretánra, és ennek következtében jövőre vonatkozólag elképzeléseink azok a nyugat-európai átlag elérése, ami kb. 6% a teljes vízvezetőanyag piacból. Ezt tűztük ki célunként. Szavazzon a minőségre, adja voksát a Bachl kiváló termékeire. Mindezekkel megismerkedhet országos kereskedőhálózatunkon keresztül. Mi készséggel állunk rendelkezésére.